I started my musical career in a control csoport, which means control group. This band started in '80, and it was one of the most successful bands of the Hungarian New Wave. It was a time when many new bands began playing. It was kind of a half legal status. It was not like in Czechoslovakia, where the musical underground was just forbidden and people got into prison because of playing another kind of music. We could play, but we couldn't release records. We couldn't appear on TV, even not on radio, or just very seldom. And a lot of people came to the concerts. It was a big stir. It was politically motivated, although we were not playing directly political. Én nem tanultam énekelni, és ezt a zenekart úgy alakítottuk, hogy barátokból szerettünk volna zenélni. Tehát ahogy végül is nagyon sok zenekar alakul. És először nem is én voltam az énekes, hanem a gitáros lány, egy másik lány, Szininek hívják, elég sokáig együtt dolgoztunk. És közben én is elkezdtem énekelni, és végül is ez így alakult ki, tehát így nem igazán pontosan tudom ezt meghatározni. Egy idő után, mivel az éneklést mindig nagyon szerettem, egy idő után elkezdtem foglalkozni komolyabban, tehát tanulni is, meg végül is minden érdekel, ami itt ezzel a területtel kapcsolatos. Úgyhogy a mai napig van, hogy elmegyek workshopokra, ha eljutok, mert minden irány érdekel, tehát klasszikustól a népzenéig. There were some groups who were, actually there were also Hungarian bands who got into jail because of political lyrics. We didn't go that way, but these groups I would call the Hungarian New Wave. They represented some kind of opposition, cultural and partly political opposition to the communist regime. There was nothing about money those days. We were making very little money on the concerts, and we were actually not interested. I was a student, other guys in the band just didn't have any job, or they did part-time jobs, so we didn't have money, but we were not doing the money we were not doing the music for making money. And it was somehow a very clear situation. Management was not important. And people were just, you put out a small poster somewhere, and people just came to concerts. Of course, there were a little later we did a lot of posters to the streets, but it was we put the posters ourselves. The week before the concert, the band went and we were putting out 2,000 posters in town, and then we were playing the gig. And it was a very good time. It was a very good time to begin playing music.
Kampec Dolores is an old Hungarian proverb, a saying which was used by old people in villages, and it means, the words mean together, Kampec means the end of something, and the word comes of Yiddish origin, and Dolores comes from Latin, and it means the pain. So together it means the end of pain, and people use it when somebody dies. This is the original use of Kampec Dolores. És attól, hogy látványosan vége szakad, nem biztos, hogy az ember megszűnik énekesnői vagy énekesi mi voltában. Tehát attól ő még lehet, hogy ugyanúgy tartogatja azokat a kincseket, és ugyanúgy el tud énekelni egy dalt, hogy valami megmozdul a hallgatóban. És ez nagyon nagy dolog szerintem. In the beginning, it was just playing music. It was we were some friends together, and we thought it's a good idea to make a music band and try to express ourselves this way. And in the beginning, I was the only learned musician in the band. I was studying musicology earlier. By the time of Kampec, I already finished, but I didn't want to become a musicologist. I wanted to play. Mivel a Hajnóci Csabával alapítottuk a zenekart, illetve a Hajnóci Csaba és a Szinegi Ildikó alapították a zenekart, és a Csaba a kontrollcsoportban gitározott, ezért tulajdonképpen ez a rockos irányzat, ez adva volt. Azon kívül én is ehhez álltam a legközelebb. Az egy más dolog, hogy aztán közel kerültem a táncházmozgalommal is, mert nagyon nagy hatással volt rám, de az később volt, évekkel később, hogy eljutottam ilyen táncház találkozókra, táncházakba, vagy nyári táborokba, ahol adatközlők jöttek és énekeltek, de azt hiszem, hogy az már mindenképpen egy későbbi korszak volt, és de nagyon nagy hatással volt rám, és a mai napig egy fantasztikus dolognak tartom, és azt gondolom, hogy mindenkinek el kéne menni ilyen helyekre, mert egy olyan dolgot tudna beépíteni a zenélésébe, akaratlanul is, amit csak itt tud felszedni. Tehát az, hogy tényleg ezeknek az adatközlőknek, vagy ezeknek az idős bácsiknak, akik Erdélyből jönnek, ezeknek a lételeme a zenélés, ez egy fantasztikus dolog, mikor az ember azt látja. I was working like a concert organizer. I wouldn't say even working. I was just interested to bring foreign musicians and bands to Budapest because I felt this kind of isolation. There were very few bands from abroad, especially from our circles, because we had big monster concerts in Budapest in the 80s. Like Queen was playing here and the Rolling Stones, I don't know. But it was not our music. So from our scene, very few bands were, or just nobody was playing. So I was writing letters to people, and actually real letters, because it was not the email at the time. And I was making phone calls. We had a trick with a telephone trick with only 2 forints coin. We put it to a long thread, put it to the automat, and we were talking to England for 1 hour, or to America, and finally we got back the money, so it was for nothing. This was the way how we organized, and I organized concerts. In
the beginning I thought with a Hungarian band who is singing in Hungarian, we would never make foreign countries. But then somehow the X were playing in Budapest in '97, and they liked our music. It was the first demo tape which we did in '86, and they listened to it, and they thought it's a good idea to. They had their own label, of course, Concurrel in Amsterdam, and they thought it's a good idea to put out a Hungarian band. So they invited us to record in Amsterdam and put the album out in Amsterdam. Oroszországba, Karéliába és Finnországba, Tallinnba, Litvániában is voltunk, igen, Litvániában egy jazz fesztiválon. Fantasztikus volt, tehát azt kell, hogy mondjam, hogy nagyobb élményt nyújtott ott lenni, mint Nyugat-Európában. Az emberek hihetetlenül közvetlenek, tehát az, amit megéreznek a zenéből, az teljesen őszinte és igazi, és oda jönnek, és ugyanazt mondják, tehát ugyanolyan őszintén elmondják, és ugyanolyan őszintén kommunikálnak, mint ahogy ők ezt az egészet lereagálták. Nagyon-nagyon jó volt, szóval örülnék, ha újra mehetnék. We can't speak about culture without speaking about the market of culture. You have to. You really have to think about making your music like a production. You have to manage it. It's managing a band. It takes at least as much time as producing the music. This is how it works. Magyarországon szerintem nem történik olyan sok minden velünk. Tehát én azt érzem, hogy sokszor hazajövök egy ilyen külföldi utazásról, vagy egy turnéról, vagy csak egy koncertről, és akkor tele vagyok, teljesen fel vagyok töltődve, és tele vagyok élményekkel, és akkor úgy hirtelen csinálnám tovább, és igazából sehol a láthatáron egy koncert Magyarországon, és akkor az ember csak úgy tipeg-topog maga körül, és ez egy darabig nagyon rossz, szóval egy darabig tényleg napok telnek el, vagy akár egy-két hét, hogy az ember úgy megpróbál visszaszokni a normális mederbe, és akkor rájön, hogy nincs más, nem létezik semmi más, csak az, amit magától megteremt, és akkor újra megpróbál kigondolni új dolgokat, megpróbál felhívni embereket, hogy nincs-e kedve közösen csinálni valamit, és akkor így küzdi magát tovább az életen. For us it was very good that the borders were opened, because with this band we just wouldn't have made it in Hungary. Playing only in Hungary, only for the Hungarian audience, we wouldn't have survived. So it was and is important that we have to think global about our music. Lehet, hogy csak azért nehezebb, mert mivel ez a mi otthonunk, ezért az ember azt várná el, hogy rendszeresen fellépjen. Tehát gyakran. Mert az, hogy elmegy az ember 3 évben egyszer Kanadába, az egy nagyon nagy dolog. Már az nagy dolog, hogy életében egyszer elment. Meghívták, ha 2-szer, az már tényleg fantasztikus. De a Magyarországtól az ember azt várná el, hogy rendszeresen tudjon, hogy olyan, mint otthon a lakásban tulajdonképpen, hogy otthon van. Mindig bemehet bármelyik szobába, és ez nincs. The international situation is very difficult for this kind of music because Kampec Dolores is not easily categorizable. We are not strictly world music, we are not strictly jazz, we are not kind of... the word works in these very exact terms. If you want to sell a band, you have to say this is world music, this is Hungarian world music, and you can go that channel. Or you are straight jazz, you have your
And then if you are good enough, you will find the people. And if you are not good enough, you will be rejected.